Na, sziasztok! Itt vagyok, megérkeztem ezzel a gigantikus nyelvtani kvízzel, amivel ugye lezárjuk ezt a nagyon hosszú, majdhogy nem 4 hónapos nyelvtani rendszerező tanfolyamot. Utolsó pillanatban nyilvánossá tettem, hogy többen játszunk, mert hogy igazából a 3-4-en játszani is jó, de ha sokan játszunk, akkor még jobb, hiszen sokkal izgalmasabb, hogy ki nyer, úgyhogy várunk mindenkit, aki szeretne csatlakozni ehhez a ma esti gigantikus nyelvtani kvízhez. Ahogy mondtam, 30 kérdés lesz, ugye idáig a legtöbb, ami volt, az 20 kérdés, most ma 30 kérdés lesz, amire válaszolni kell. És aki esetleg nem játszott még velünk, annak elmondom, hogy úgy működik a játék, hogy mutatok ez esetben 30 mondatot, és minden mondatból hiányzik valami, és a valami helyére kell megtalálni a helyes választ. Ezt úgy lehet megtenni, hogy felkínálunk 4 választási lehetőséget, és a helyes választ kell kiválasztani, megjelölni, ezt úgy tudjátok megtenni, hogy a helyes választ be kell írni kommentként, de nagyon fontos, hogy nem a választ kell beírni, hanem a helyes válasznak a számát, ugyanis nagyon fontos, hogy számít a gyorsaság is, hiszen az nyer, aki a legrövidebb idő alatt a legtöbb helyes választ megjelöli, úgyhogy villámkézzel kell rendelkezni, és gyorsan írni a válaszokat, lehet gondolkodni is, mert van gondolkodási időnk, 40 másodperc minden kérdésnél, és ahogy mondtam, ma egy ilyen teljes átismétlős nyelvtani rendszerezős, komplex, gigantikus kvízt hoztam nektek, és ezt fogjuk most megcsinálni, nagyon kíváncsi leszek, hogy ki lesz a ma estének a nyertese, mi az elmúlt 40 percben. Dióhéj barát, ismételtük a komplett nyelvtant, ugye a nyelvtani rendszerező tanfolyam az a komplett angol nyelvtan könyvet vette át igazából az én segítségemmel, most pedig jöjjön a kvíz, hiszen 1 másodperc van hátra, jöhet is az első számú kérdés. Várjuk az 1-es számú kérdés, meg is érkezett. Tim enjoys to going to parties. Tim enjoys to go to parties. Tim enjoys going to parties. Tim enjoys go to parties. Kérdés, hogy milyen alakot kell használni. Itt ugye, hogyha ránéztek, akkor rögtön tudjátok, hogy itt a kérdés arra vonatkozik, hogy vajon gerund infinitív vagy der infinitív alakot kell használni az enjoy ige után, amikor tanultuk a gerund és infinitív alakok használatát, ott egy picit azért volt az nehéz, mert ott nem lehetett mindent logikusan kikövetkeztetni, hanem nagyon sok esetben meg kellett konkrétan tanulni, hogy az adott ige után milyen ige alak jön, gerund infinitív vagy bare infinitív. Ugye az infinitív, amikor úgy van, hogy to go, és a bare infinitív, a csupasz infinitív, amikor nincs az a to, csak hogy go. Ebben az esetben viszont senki nem találta el a helyes választ, mert Tim enjoys going to parties, mert az enjoy után gerundot kell használni. Úgy lehetett egyébként ezt kikövetkeztetni, hogy élvezni valamit, ugye az enjoy azt jelenti, és a valamit az egy főnév vonzat, és úgy tudunk igéből főnevet csinálni, hogy egy gerund alapot használjuk, és ezért a goingot kellett választani, tehát élvezi a partikba menést, ha csúnyán fordítjuk, de így ez a logika a helyes válasz mögött, senki nem találta el, nagyon szomorú vagyok, úgyhogy jöhet is a következő kérdés. Tom was spraining his ankle while he was having a shower. Tom sprained his ankle while he was having a shower. Tom has sprained his ankle while he was having a shower, and Tom had sprained his ankle while he was having a shower. Mit csinált ez a szegény Tom a bokájával? Ugye kificamította, miközben zuhanyzott, biztos rálépett a szappanra, elcsúszott és kificamította a bokáját. Hogyha lefordítjuk a mondatot, ahogy mondtam is, hogy Marel, szia! hogy kificamította a bokáját, tehát ott az ige kötő magyarul, és azt mondtuk, hogy magyarul az ige kötővel fejezzük ki egy cselekvés befejezettségét. Mindenki figyelt ezen az órán, mert mindenki eltalálta, hogy ebben az esetben past simple-t kell használni, és Tom sprained his ankle while he was having a shower, ez egy past simple, past continuous keveredés. Mindenki eltalálta, könnyű volt a kérdés, jöhet is a 3-as.
Egyszer csak megérkezik. Meg is jött. We will be late for the party while you drive much faster. We will be late for the party unless you drive much faster. We will be late for the party, so you drive much faster. We will be late for the party because you drive much faster. Ugye mindig azt mondom, hogy nagyon sokat segít, hogyha lefordítjuk a mondatot, mert sokkal könnyebb megtalálni a helyes választ. Itt ugye azt jelenti, hogy el fogunk késni a buliból, ha csak nem vezet sokkal gyorsabban. Tehát azt keresünk, hogy ha csak nem mész sokkal gyorsabban, el fogunk késni. Nézzük, hogy melyik lesz a helyes. A választékunk az a while, unless, so és a because. We will be late for the party while you drive much faster. Unless, so és because, és az unless a jó, mindenki el is találta, ugye ez azt jelenti, hogy ha csak nem, nagyon fontos, hogy nem azt jelenti, hogy ha csak, hanem azt jelenti, hogy ha csak nem, és pont ezért nem lehet utána tagadni, hiszen ő már önmagában tagad, és nem lehet utána jövő időt sem használni. Nagyon jók vagytok, eltaláltatok, megjött Józsi, és szia! Nézzük a 4-es számú kérdést. Tim wanted to know when was the party starting. Tim wanted to know when the party started. Tim wanted to know when had the party started. Tim wanted to know when did the party start. Mi ez? Ugye tudni akarta, hogy mikor kezdődött el a buli. Itt 2 dologra kell egyébként figyelni, az, hogy a főmondatunkban az van, hogy wanted, tehát akarta tudni, hogy mikor kezdődött a buli, tehát a buli ezek szerint már elkezdődött, tehát itt egy előidejűséget nem is kell nem. Tehát itt a szórend az, amire leginkább figyelni kell. Tudni akarta, nem mikor kezdődött, mikor kezdődik a party. Jó, tehát a kérdés az, hogy when does the party start? És tudni akarta, hogy mikor kezdődik a party, és when the party started, Zsuzsa és Gabi találta, mégpedig azért, mert when, nagyon fontos, hogy ugye, ha egy kérdést ágyazunk egy kijelentő mondatba, akkor onnantól kezdve nincs kérdő szórend, ezt a szórendnél tanultuk, hanem egyenes szórend lesz, tehát mindenképpen úgy volt, hogy a party és utána a start, csak meg kellett tenni, hogy melyik a helyes igeidő, és ugye olyan, ahol a party az első szó, az csak a 2-es volt, tehát when the party started, de mivel wanted van a fő mondatban, ezért tudni akarta, hogy mikor kezdődik a party. Az volt az egyetlen nagyon. És közben lejárt az idő, nem tudom tovább mondani. The policewoman wanted me to answering her questions immediately. The policewoman wanted me to answer her questions immediately. The policewoman wanted me answering her questions immediately. The policewoman wanted me answer her questions immediately. A rendőrnő azt akarta, hogy válaszoljak azonnal a kérdéseire. Tehát ő akarta, hogy én válaszoljak. Tehát amikor valaki akarja, hogy valaki más csináljon valamit, ezt kell valahogy kifejeznünk, erre kell megtalálnunk a helyes választ, illetve a helyes igealakot. Itt megint ugye csak van gerund, meg infinitív, meg bare infinitív, meg mindenféle kombináció. Kérdés, hogy melyik? A 2-es a jó, mindenki el is találta. Tehát wanted me, akarta, hogy én válaszoljak, want somebody to do something a helyes formula, és mindenki el is találta, hogy wanted me to answer her questions immediately. Jöhet is a 6-os számú kérdés, aki most kapcsolódott be, az sem maradt le semmiről, mert ugye a játék a lényeg, nem a nyeremény, ami nincs is. De hát, when we finally arrived at the hotel, we were parking our car and checked in. When we finally arrived at the hotel, we parked our car and checked in. When we finally arrived at the hotel, we has parked our car and checked in.
When we finally arrived at the hotel, we had parked our car and checked in. Tehát amikor végre megérkeztünk a hotelba, leparkoltuk a kocsit és becsekkoltunk. Ezek így időrendben egymást követték az események, ez nagyon fontos dolog. Tehát megérkeztünk, leparkoltunk, becsekkoltunk. Ez volt a sorrend, ez azért is fontos, mert ez sokat segít abban, hogy megtaláljuk a helyes igeidőt, amit itt választanunk kell. Kérdés, hogy melyik a park, jó? Mert ugye itt a múltbeli cselekvések egymást követték, mindegyik ige kötős volt. Magyarul ezért mindig past simple-ben volt, ahogy a parkból ugye park lett. When we finally arrived at the hotel, we parked our car and checked in. Mindenki eltalálta, így jöhet is a 7-es számú kérdés. When we don't have much petrol, we must stop to get some. When we don't have many petrol, we must stop to get some. When we don't have little petrol, we must stop to get some. And when we don't have few petrol, we must stop to get some. Ugye, ha nincs elég üzemanyagunk, amikor nincs elég üzemanyagunk, akkor meg kell állnunk, hogy szerezzünk valamennyit. Itt ugye azt kell tudni, hogy a petrol az vajon countable, vagy uncountable. Ha ezt tudjuk, akkor tudjuk a választ is. Nézzük, vajon melyik lehet a helyes much, some, many, some, little, some, vagy few, some. És az első a helyes természetesen, hiszen a petrol az egy anyagféleség, nem megszámlálható önmagában, csak valamilyen egységben mérve, ezért csak is a much jöhetett elő. We don't have much petrol, we must stop to get some. Mindenki eltalálta, úgyhogy jöhet is a következő, a 8-as számú kérdés. If I will know the way to the party, we wouldn't be so late. If I know the way to the party, we wouldn't be so late. If I knew the way to the party, we wouldn't be so late. And if I had knew the way to the party, we wouldn't be so late. Megint csak fordítsuk le, hogy segítsünk magunkon megtalálni a helyes választ. Ugye ez egy conditional. Azt nem árulom el, hogy melyik, de elárulom, lefordítom inkább nektek, és akkor majd rájöttök magatoktól. Ha tudnám, hogy merre kell menni a buliba, akkor nem késnénk el. És azt látjuk, hogy az egyik tagmondatban wouldn't be van, abból már ki lehet nagyjából következtetni, mert nyilván nem kőbe vésett, de a legtöbb esetben ugye second conditional-et kell használni, mindenki el is találta, tehát ha tudnám az utat, if I knew, és ugye mivel a second conditional, az egy imaginary, elképzelt jelen, ezért a jelent ugye past simple-a fejezzük ki, és ezért nem az mondom, hogy if I know, hanem if I knew. If I knew the way, ha tudnám az utat, we wouldn't be late, nem késnénk el. Mindenki eltalálta, nincs is mit beszélni, erről jöhet a 9-es számú kérdés. Do you want some tea? No, I don't want anything, thank you. Do you want more tea? No, I don't want nothing, thank you. Do you want little tea? No, I don't want something, thank you. Do you want any tea? No, I don't want nothing, thank you. Kérsz teát? Nem kérek semmit, köszönöm. Ugye több dologra is figyelni kell. Az első, hogy az első mondattal kínálunk valamit, a másik mondatnál viszont tagadás van. Ennek értelmében kell megtalálni azt a párost, amelyik helyes ebben az esetben. Nézzük, hogy vajon melyik lesz az. Ugye fontos szabály, várom, hogy mit írtok, mert addig nem akarom itt spoilerezni a helyes megoldást, de senki nem találta el, úgyhogy akkor elmondom, hogy legalább ebből megegyezzétek, hogy a do you want some tea, amikor kínálunk, akkor udvariasságból, és azért is, mert hogy ezt az feltételezi, hogy adni szeretnénk, ezért a some-ot használjuk, és nem az any-t, amit ugye kérdésben egyébként kéne használni, tehát a more se, hogy nem lett volna egyébként jó. Tehát do you want some?
valami, akkor csinálunk, és no, I don't want. A nothing, ezt hogy gondoltátok, hogy a don't után egy kettős tagadás jön, az sehogy. I don't want anything, ugye kétszer nem tagadunk, ha már ott a don't. Nézzük a 10-es kérdést. We arrived too late that they didn't serve us any food. We arrived such late that they didn't serve us any food. We arrived so late that they didn't serve us any food. We arrived late enough that they didn't serve us any food. Olyan későn érkeztünk meg, hogy már nem szolgáltak ki minket étellel. Bezárt a konyha. Hogy mondják ezt angolul? Too late that, such late that, so late that, late enough that. Tanultuk ezeket is, hogy hogyan kötünk. Ez az utolsó előtt, tehát a hétfőn tanultuk, az utolsó előtti órán, amikor is ugye a kötőszavakról volt szó, és aki ott volt figyelt, aki nem volt ott, az meg tudta, hiszen úgy látom, hogy mindenki eltalálta a helyes vers, hogy a so late that a helyes. We arrived so late that olyan későn, hogy so late that they didn't serve us any food. Jöjjön a 11-es számú kérdés. When you will see her tomorrow, you won't recognize her. When you see her tomorrow, you won't recognize her. When you is seeing her tomorrow, you won't recognize her. When you have saw her tomorrow, you won't recognize her. Amikor holnap meglátod, fel se fogod ismerni. Itt ugye jövőidőről van szó, ez egyik tagmondatban ott is van, hogy you won't recognize her. Kérdés, hogy a másik tagmondatban mit használunk? Kérdés, hogy lehet-e mind a két tagmondatban jövőidőt használni, vagy nem? A when után lehet jövőidőt használni, vagy nem? Ezek a kérdések merülnek föl, most már csak arra vagyunk kíváncsiak, hogy melyik a helyes válasz. Will see, see is seeing, vagy have so, és a see-ja jó. Éva rontotta csak el, viszont akkor Éva jegyez meg, hogy egyrészt, ha két tagmondatból álló összetett mondatról van szó, és az egyikben jövőidő van, akkor a másikban nem lehet. Tehát mind a kettő tagmondatban nem lehet jövőidő, illetve még aranyszabály az, hogy időhatározó után sincsen soha jövőidő, tehát olyan nincs, hogy when you will, csak olyan, hogy when you see. Tehát az időhatározó után csak present simple, vagy present perfect, vagy present continuous lehet, de jövő soha semmilyen formában. Megérkezett időközben a 12-es számú kérdés. I promised Tim we would get there much earlier next time. I promised Tim we will get there much earlier next time. I promised Tim we are going to get there much earlier next time. I promised Tim we are getting there much earlier next time. Megígértem Timnek, hogy legközelebb sokkal hamarabb fogunk odaérni. Tehát megígértem, az ott ugye I promised, az múlt időben van. Múlt időben ígérek meg egy jövőidőt. Kérdés, hogy ilyen esetben a will milyen formát fog ölteni, tehát itt igeidőegyeztetésről van szó, hiszen a múltat kötöm a jövővel. I promised him we would get, we will get, we are going to get, vagy are getting, és ez egy nehéz kérdés volt, és mégis mindenki eltalálta, hiszen ha a főmondatunk múlt időben van, a mellékmondatban viszont jövőidő van, akkor a will mindig would-dá változik, ahogy itt ebben a mondatban is. I promised him we would get there much earlier next time, tehát az én promise-om az úgy hangzik, hogy we will get there, és ugye ez egy függő beszéd. Nézzük a következőt, a 13-ast. None Tim nor Peter was able to drive home. Biztos budi volt és sokat ittak. Neither Tom nor Peter was able to drive home. Either Tom nor Peter was able to drive home. Both Tim nor Peter was able to drive home. Se Tim, se Peter nem volt képes hazavezetni. Ugye ezt is az utolsó előtti órán, a conjunctions, azaz a kötőszavak órán tanultuk meg, és ugye azt beszéltük, hogy voltak a mellérendelő kötőszavak, amikor két azonos
dolgot kötöttünk össze, voltak a egymással kölcsönös viszonyban álló kötőszavak, amikor két szóból állt maga a kötőszópáros, mint ebben az esetben, és voltak az alárendelő kötőszavak, itt ugye egy párost kell megtalálnunk, kérdés, hogy ez a non, nor, neither, nor, either, nor, vagy both, nor, és mindenki megjegyezte, hogy ez a neither, nor, ugye a sem, tehát sem Peter, sem Tim nem volt képes. Nagyon jó vagytok, mindenki eltalálta, jöhet a 14-es számú kérdés. We have just had our new gas cooker to fit in the kitchen. We have just had our new gas cooker fitting in the kitchen. We have just had our new gas cooker fitted in the kitchen, and we have just had our new gas cooker fit in the kitchen. Most szereltettük be épp az új gáztűzhelyünket. Ez mi? Ez egy műveltetés, ezt ugye a szenvedő szerkezetes órán tanultuk, mint a szenvedő szerkezetnek egy alfaja, műveltetés, és ugye ez a have something done, hogyha csak a szerkezetet akarjuk hirtelenjében megjegyezni, vagy feleleveníteni, tehát beszereltettük a gáztűzhelyt. Have something done a szerkezet. Nézzük, hogy ennek értelmében melyik lesz a helyes. És a fit, ugye, mert a have something, és az igen harmadik alakja jön, és ugye a do-nak a fitnek a fitted, így lesz belőle, we have just had our new gas cooker fitted in the kitchen. Mindenki eltalálta, jöhet a 15-ös számú kérdés. They have a lot of sheep and oxes. They have a lot of sheep and oxes. They have a lot of sheep and oxen. They have a lot of sheep and ox. Itt ugye két állatról van szó, a birkáról meg az ökörről. Mind a kettő rendhagyó. Kérdés, hogy hogyan rendhagyó az egyik, hogyan rendhagyó a másik, vagy ugyanúgy rendhagyó mindegyik. A lényeg az, hogy rendhagyó, ezzel már rögtön ki is lőhetünk egyet. Kérdés, melyik a helyes válasz? Sheep's oxes, sheep oxen, vagy sheep ox? Na, vajon melyik lesz a helyes válasz? És én látom már, hogy elég vegyes nyomkodás folyik, és Attila az egyetlen, aki figyelt a főnevek rendhagyó többes száma órán, ugyanis azt a többiek is megjegyezték, hogy a sheep az olyan, mint a deer, meg a fish, hogy az egyes számú alak megegyezik a többes számú alakkal, arra azonban nem figyeltetek, hogy az ox az oxen, ugyanúgy, mint a child, children. Ez a kettő van, ami n-végződést kap. Child, children, ox, oxen. Úgyhogy ezt a kérdést Attila nyerte, jöjjön a 16-os. The Dead Sea lies below sea level. Much Dead Sea lies below sea level. An Dead Sea lies below sea level. A Dead Sea lies below sea level. Tehát a holt tenger a tengerszint alatt találhat. A holt tenger. Itt ugye emlegettük a főneveknél a földrajzi nevekkel, a határozott névelő használat a földrajzi nevekkel fejezet vonatkozik erre. Azt kell tudni, hogy vajon a tengerekkel kell, vagy nem kell, vagy mit kell használni. Erre keressük a választ, hogy the Dead Sea, much Dead Sea, an Dead Sea, vagy a Dead Sea lesz a helyes válasz. És szerintem ez nem olyan nehéz, de egyébként ez a téma nehéz, de itt mindenki eltalálta, tehát the Dead Sea a tengereknél kell, amikor benne van a tulajdonnév is, tehát a holt tenger, the Dead Sea, mindenki eltalálta, jöhet a 17-es számú kérdés. If Tim had known he would feel so ill, he wouldn't have gone to the party. If Tim had known he would feel so ill, he wouldn't go to the party. If Tim had known he would feel so ill, he hadn't gone to the party. And if Tim had known he would feel so ill, he didn't go to the party. Én is közben összeraktam fejbe a mondatot, ugye azt jelenti, hogy ha Tim tudta volna, hogy ilyen beteg lesz,
Nem ment volna el a buliba. Vajon melyik lesz a helyes válasz? Azt fiam szájából is elhangozhatott volna ez a mondat, aki egy szápolóban ment a diszkóba. If Tim hadn't known he would feel soil, he wouldn't have gone to the party. A helyes mindenki eltelt, ez egy third conditional volt, ez egy 3-as feltételes mód, ez egyetlen múlt idejű feltételes mód. Jöjjön a 18-as számú kérdés. I heard that the Prime Minister was injured in the terrorist attack. I heard that the Prime Minister injured in the terrorist attack. I heard that the Prime Minister had injured in the terrorist attack. I heard that the Prime Minister had been injured in the terrorist attack. Hallottam, hogy a miniszterelnök megsérült a terrorista támadásban. Tehát hallottam, hogy megsérült. A hallottamhoz képest nyilván korábban sérült meg, hiszen ha utána sérült volna meg, akkor nem tudtam volna hallani róla. De szépen megfogalmaztam. Ugye hallottam, hogy megsérült, ez egy előidejűség, erre keressük a helyes igeidőt, amivel ezt ki tudjuk fejezni. Vajon was injured, had injured, vagy had been injured lesz a helyes válasz, ezt szeretnénk tudni. Nézzük, ki talált el. Majdnem mindenki. Attila azt nem vette csak figyelem, igen, időt eltaláltad, de hogy az injure az a megsebesít, és a passzív formája to be injured, az a megsebesül. Tehát nem ő sebesített meg senkit, hanem ő sebesült meg. Jöjjön a következő, a 19-es számú kérdés. The Lake Superior is the largest of Great Lakes. Lake Superior is the largest of the Great Lakes. Lake Superior is the largest of Great Lakes. The Lake Superior is the largest of the Great Lakes. Amikor azt van írva, hogy nothing, az azt jelenti, hogy ott nincs semmi. Tehát a Lake Superior a legnagyobb a nagy tavak között. Kérdés ugye az első az, hogy a tavak elé kell-e, a felsőfokú melléknév elé kell-e, és a tócsoport elé kell-e. Na, hát ez a 3 kérdés, amit el kell így hirtelenjében találnunk. Földrajzi nevek, ugye határozott névelő használat a földrajzi neveknél. Az előbb megbeszéltük, hogy a Dead Sea az the Dead Sea volt, mert tengereknél kellett. A tó az egyetlen víz, ami elé nem kell határozott névelő, tehát nem the Lake Superior, hanem Lake Superior, mondjuk ezt a részét mindenki eltalálta. Az, hogy utána the largest, az ugye azt is mindenki eltalálta, mert ugye azt megbeszéltük, hogy a felsőfokú melléknévnél ezt a legnagyobb, the largest, és a tócsoportosulásnál, ott viszont tócsoportnál viszont kell of the Great Lakes, mert többes számban van. És minden, ami többes számban van, és földrajzi név ott kell, mint the United States of America. Na, és akkor nézzük a 20-as, mert közben itt beúszott az is. Does a cat really have 7 lives? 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 Tényleg 7 élete van a macskáknak? Itt ugye az élet, a life szót vonatkozó többes számot és a helyesírási tudnivalókat kell ismerni ahhoz, hogy a helyes választ megtanáljuk. Ugye, tehát a life vagy live, F-fel vagy V-vel, és a többes szám az life vagy lives, F-fel vagy V-vel. Ez itt a nagy kérdés, de mindenki tanult, ez olyan, mint a wife, meg a knife, meg a wolf, meg a shelf, ahol az egyes számban F van, és a többes számban V lesz az F helyett. Mindenki eltalálta, jöhet a 21-es számú kérdés. Mount Fuji is one of Japan's 3 holy mountains. The Mount Fuji is one of Japan's the 3 holy mountains. The Mount Fuji is one of Japan's 3 holy mountains.
Mount Fuji is one of Japan's 3 holy mountains. Tehát itt azt mondja, hogy a Fuji hegy Japánban egyike Japán 3 szent hegyének. Kérdés, hogy maga a Mount Fuji elég kell-e, meg hogy a többes szám elég kell-e, ha ez esetben ez nem egy hegycsoport, hanem ez egy többes szám. De a fületeket is kell, hogy bántsa egyébként a rossz megoldás, mert hogy sehova nem kell semmi, Mount Fuji, ott nem kell elé, ugye, mert a hegyek elé nem kell, és the 3 holy mountains, a 3 szent hegy oda-vissza, na oda se kell semmi, bocsánat. Japan's 3 holy mountains, mert hogy az a nevük, hogy 3 holy mountains, és nem egy többes számú szerkezetről van szó. Na, tehát nothing, majdnem mindenki eltalálta, Gabi nyúlt csak mellé, jöjjön a 22-es számú kérdés, ami úgy hangzik, hogy this dress is way little expensive than yours. This dress is much more expensive than yours. This dress is much better expensive than yours. This dress is far cheapest than yours. Ez a ruha sokkal drágább, mint a tiéd. Ezt akarja mondani. Kérdés, hogy ezt vajon hogy kell tenni? Way little, much more, much better, vagy far cheapest. Ezek a lehetőségeink vannak, azt szeretnénk már csak tudni, hogy vajon ezek közül melyik a helyes megoldás. Way little, much more, much better, vagy far cheapest. Sokkal drágább, much more, mindenki el is találta, tehát this dress is much more expensive than yours. Jöhet a 23-as számú kérdés. Vajon az hogy hangzik? A new cycle lane is building near our house now. A new cycle lane is being built near our house now. A new cycle lane is being built near our house now. A new cycle lane has built near our house now. Kérdés, hogy a biciklisáv épít valamit, vagy hogy a biciklisávot építik? Éppen most. Tehát nem elég, hogy azt kell tudnunk, hogy ő épít, vagy őt építik, azt a helyes igeidőt is meg kell találnunk, azt viszont úgy tudjuk megtalálni, hogyha tudjuk, hogy a now, tehát a jelen egy adott pontján éppen folyamatban van, helyzetben mit használunk. Többet nem segítek, nézzük, ki találja el a helyes megoldást. Is being built, mindenki eltalálta, mert ugye a present continuous kellett használni, mert ugye éppen folyamatban van, és nem ő épül, hanem őt építik, tehát még passzívot is kellett használni, így lett belőle az is being built, amit mindenki eltalált. Jöhet is a 24-es számú kérdés. Nagyon gyorsak vagytok. If I had more time, I would have called you more often. If I had more time, I would call you more often. If I had more time, I would call you more often. If I had more time, I called you more often. Ez is ugye ez if-es, tehát ez conditional, és az if I had, az ugye tudjuk, hogy a past simple-al a jelent fejezzük ki, mégpedig az imaginary presentet, tehát az if I had more time, az magyarul, ha több időm lenne. Ha több időm lenne, gyakrabban hívnálak, if I had more time. Vajon hogy fejeződik be a mondat, ez a kérdés. Ha több időm lenne. Az megvan, hívnálak, az nincs meg. I'd call you more often. Hívnálak, tudjuk, hogy az egyik oldalon egy past simple van, a másik oldalon meg egy food és egy íjás alakja. Mindenki eltalálta, mindenki tudja, hogyan képezzük a second conditional-t, úgyhogy jöhet a 25-ös számú kérdés. Nagyon izgi. You wouldn't have got this job if I wasn't preparing for the job interview. You wouldn't have got this job if I haven't prepared for the job interview. You wouldn't have got this job if I hadn't prepared
for the job interview. You wouldn't have got this job if I didn't prepare for the job interview. Szerintem hiányzik egy you, de ez nem változtat semmit a dolog lényegén, tehát az van, hogyha nem kaptad volna meg az állást, ha nem készítettelek volna korábban én fel téged az interjúra, tehát if I, you for the job interview, ott hiányzik a you, de ettől még az igeidőt el kell, hogy tudjátok, meg kell, hogy találjátok, hiszen meg is találtátok, mert hogy ugye előidejűségről van szó, tehát nem csak előidejűségről van szó, hanem itt ugye egy harmadik, egy third conditionalről van szó, ami ugye az imaginary past, mi lett volna, ha nem kaptad volna meg az állást, nem készítettelek volna fel a job interviewra. You wouldn't have got this job if I hadn't prepared you for the job interview. Jön a 26-os számú kérdés. By this time tomorrow, the contract will sign. By this time tomorrow, the contract will have been signed. By this time tomorrow, the contract will be signed. And by this time tomorrow, the contract is being signed. Azt akarjuk ugye mondani, hogy holnap ilyenkorra a szerződés alá lesz írva. Tehát a jövő egy adott pontjáig egy bizonyos cselekvés már be fog fejeződni. Tehát nem elég, hogy fejezet lesz, még a jövőben is lesz befejezet, de most még csak most van. Ezt akarjuk mondani, illetve a kontrakt azt nem tud írni, hanem csak őt tudják aláírni, ez is még egy fontos dolog. Ezeket kell figyelembe vennünk ahhoz, hogy megtaláljuk a helyes megoldást. Nézzük, vajon melyik lesz az. By this time tomorrow, the contract will have been signed, will be signed, is being signed. Ugye onnan is könnyű volt eltalálni, hogy ugye a contract az nem signing volt, hanem őt signing-olják, tehát harmadik alakot kell használni, az csak ebben volt, de feltételezem, hogy nem csak ezért, hanem a helyes igeidő miatt is mindenki eltalálta a jó választ, ami tehát így hangzik, hogy by this time tomorrow, the contract will have been signed. Mindenki eltalálta. Jöhet a 27-es számú kérdés. You should smoke close to a petrol station, ha fel akarsz robbanni. You mustn't smoke close to a petrol station. You haven't to smoke close to a petrol station. You can smoke close to a petrol station. A benzinkút mellett vajon szabad-e dohányozni? Ez itt a legfontosabb kérdés ebben a mondatban. Nézzük, hogy vajon mi lesz a helyes válasz. You should smoke, mustn't smoke, haven't to smoke, can't smoke. You should smoke, you mustn't smoke, you haven't to smoke, you can't smoke. Nem szabad dohányozni. És mustn't, ugye tilos, tehát a T-t elgondolkoztam közben egy kicsit, és itt leblokkoltam. You mustn't smoke, tilos dohányozni a benzin kút közelében, mindenki eltalálta, jöhet a 28-as számú kérdés. Would you help me with this heavy bag? Shall you help me with this heavy bag? Ought you help me with this heavy bag? Or does you help me with this heavy bag? Segítenél ezzel a nehéz táskával nekem? Segítenél nekem ezzel a nehéz táskával? Ez itt a kérdés. Nézzük, hogy vajon melyik a helyes megoldás, hogyha egy udvarias kérést teszünk fel. Would you help me? Shall you help me? Ought you help me? Vagy does you help me? Vannak eleve rossz válaszok is. Vagyis hát három eleve rossz válasz van, hiszen az egy jót kell megtalálnotok. Kérdés, hogy melyik az? Would you help me? Shall you help me? Ought you help me? Vagy does you help me? És nyilván, hogyha udvarias kérést szeretnénk megfogalmazni, akkor csak is a would you help me lesz a helyes, amit mindenki eltalált. Jöjjön az utolsó előtti kérdés. Peter wanted to know what was my son like. Peter wanted to know what my son was like. Peter wanted to know what my son likes. And Peter wanted to know what did my son like.
Itt ugye az a mondat, azt akartam, én már akár kettő is jól áll, de itt azt akarja jelenteni a mondat, hogy Peter tudni akarta, hogy milyen az én fiam. Hogy néz ki, milyen az én fiam, ezt akarja jelenteni, de ez alapján keresgéljetek. Peter wanted to know what was my son like, what my son was like, what my son likes, what did my son like. A kínálat, és a helyes válasz pedig a what my son was like. Attilának annyiban igazat adok, hogy az akkor lenne jó, hogy ha még mindig érvényes lenne, hogy ez a gyerek szeret valamit, és az lenne a mondat értelme, hogy mit szeret a fiam, de akkor is az lenne a jobb, hogy what Peter wanted to know what I liked. Tehát az ilyen határeset, az a tuti biztosan jó, amit a többiek is megjelöltek, úgyhogy jöjjön a 30-as. The doctor asked me if had I eaten anything. The doctor asked me did I eat anything. The doctor asked me if I had eaten anything. The doctor asked me if I did eat anything. Az orvos tudni akarta, hogy ettem-e valamit. Tehát ahhoz képest, hogy tudni akarta, azt akarta tudni, hogy azt megelőzően ettem-e valamit. Nyilvánvalóan, tehát itt előidejűségről van szó. Ezt kell megfogalmaznunk, mégpedig úgy, hogy mit használunk. Ez itt a kérdés, illetve a szórend is kérdés, hogy had I eaten, vagy did I eat, vagy I had eaten, és I did eat. Vajon melyik a jó? Ugye azt beszéltük már, mint clue, hogy egy beágyazott kérdésnél nincs kérdésszórend. Na, és akkor nézzük, hogy ki figyelt a legjobban. Mindenki, mert az lehet, hogy the doctor asked me if I had eaten anything, de hát, hogy a alanyállítmány tárgyegyenes szórendet kell a kérdés esetén is alkalmazni, ha az a bizonyos kérdés be van ágyazva a kijelentő mondatba. Most viszont dobpergés, és nézzük, hogy ki nyerte a mai gigantikus, hosszúságú, 30 kérdéses, több mint 40 perces játékot nagyon jól bírtátok, én is, úgyhogy nézzük a nyertest. Aki nem más, mint Zsuzsa, 26 ponttal abszolút nyertes Albert Zsuzsa, hiszen a 30-ból 26-ot eltalált. Második helyen Márta 25 ponttal, a harmadik helyen Gabi 25 ponttal, és Elek is 25 pontot ért el, tehát a második, harmadik, negyedik helyen holt verseny alakult ki, ők is csak 5 kérdést rontottak el. 5. helyen Józsi 24 ponttal, 6. helyen Attila 24 ponttal, 7. helyen Éva 24 ponttal, itt is egy 3-as holtverseny van, Maresz a 8. helyen végzett, Barbara a 9. helyen, Ági pedig a 10. helyen. Hát nagyon izgalmas volt, jó, fárasztó, hosszú játék volt, de mindent átismételtünk, elmondtam nektek az előbb az órán, 30 percben a komplett angol nyelvtant, ugye elmeséltem zanzásít, hogy miről szól a könyv, és hát nem maradt más hátra, mint hogy elköszönjek most tőletek, hiszen vége lett ennek a tanfolyamnak, ennek a gigantikus hosszúságú tanfolyamnak is, úgyhogy pihenjétek ki, aztán majd amikor pihentetek, akkor vegyétek elő újra. Mi folyamatosan még betöltjük az utolsó órákhoz az interaktív kvízeket, hogy tudjatok gyakorolni, de a weboldalon is ugye számos feladatot, zenés feladatot, interaktív feladatot találtok, és a magazinban is rengeteg gyakorlás van, úgyhogy maradjatok velem, hiszen én itt vagyok már, csak egy gyors felszámolás. Én itt vagyok már 25 éve, még soha nem mentem el sehova, úgyhogy ezután is itt leszek, nyugodtan kérdezzetek, tanuljatok velem, és nem sokára majd jönnek újdonságok is, de erről most nem mondok semmit. A kvízálni ezért még fogunk szerintem így az érdeklődés és a tudás fenntartása véget nem árt néha játszani, úgyhogy majd dobunk be ilyen közös játékokat esténként. Nagyon köszönöm, és nagyon örülök, hogy tetszett nektek a tanfolyam. Most pedig see you soon, és menjetek